Hello! Azt a rohadt mi. Szóval sziasztok, skacok, várjatok, ezzel a skinnel kezdeni kell valamit. Majd már mindjárt jobban nézünk ki. Szóval sziasztok, srácok, ez egy olyan videó lesz, ahol Stumble Guys-ozni fogunk, mert már rég volt amúgy is videó, meg Stumble Guys is. Szóval Stumble Guys-ozni fogunk, szerintem megyünk egy kicsit ez a Don't Fall eventen, megmutatom a skinjeimet, és a PES-ben is megpróbálunk egy kicsit fejlődni, mert amit látjátok, nekem már majdnem megvan, már csak ennyi kell belőle, és meg is vettem, szóval, ja. Szerintem elsőnek megyünk egy kicsit ezen a Don't Fall eventen, utána megyünk majd még másikon is, csak egyenlőre ennyit szeretnék most, ez a Don't Fall event, ez szerintem tök jó, szóval menjünk ezen egyenlőre. Oké, Dive-Fall az első pálya, ezt még easy-be szerintem le kéne hozni, vagy hát nekem ez a véleményem. Na jó. Várjál, spatulával. Azaz kapják. Ez nem volt jó. Ó, de az jó volt, várjál. Amire a másodikra ugrottam, az jó volt. Van egy csomó speciál skines, de az enyém a legjobb speciál skin. Remélem ezzel mindannyian egyetértünk, és már ficeg is a továbbítás. Honey Drop. Jó, ne essünk le. Még továbbra is ez a küldetés, hogy rohadtul nem kéne leesnünk. Honey Dropon egyébként 8 playerrel, hát nem a legegészségesebb lenni. Inkább Honey Drop döntőnek szerintem jobb, de opá. Na, ez komoly. Hallott, tesó, ez nagyon. Azaz ide át, oda, jó. Ha látjátok, srácok, ha az én videóimat nézitek, ilyen profista. Szóval, amint láthatjátok, ilyen rohadt jól tudtok majd Stumble Guys-ozni, ha az én videóimat nézitek. Ez most csak egy hiba volt, jó? Nézzük meg a missionöket. 20 Stumble token. Nagyon jó. Na, mindjárt tudunk is venni egy boxot. Na, betartottak a missionjaink, még 75 csillag, az tökéletes lesz nekünk itt PES-be. Jó. Még picikét már fejlődtünk, tehát hogy majd tudunk nyitni egy ilyen boxot, meg ezt a Legendary Animation-t is megpróbáljuk megszerezni, szóval most menjünk szerintem ezen az Ice Ice Baby-n. Meg kéne próbálni szerintem megnyerni, mert örülnék neki, hogyha meg tudnánk nyerni, és Icy Heights az első pálya, jó, azt easy-be le kell hozni, srácok, az van, hogy ezt easy-be le kéne hozni. És easy-be le is fogjuk hozni. Jó, a trükköt nem sikerül beadni, jó? Nagyon király. Már meg is nyitom az emótákat, hogy esetleg, hogyha valaki pont úgy lőn elénk, akkor szépen le tudjuk spatulázni. Meg ugye megvan nekem az eddigi leg-OP-bb speciál emóta is. Ugye a Beast Lighting, ez nem biztos, hogy ez a leg-OP-bb, tehát hogy a labda is OP, csak az nekem nincs meg. Régebben meg volt, de most már annyira nincs. Szóval, ja, a spatula is egészen jó szerintem. Mi ez a répás lábnyom, tesó? Ez tök jó amúgy. Nyilván nekem megvan ez a répás lábnyom, csak úgy mondtam, hogy tök jó, mert tök jó. Hát én ugye most ezt a karácsonyfüzéres izét használom, mert szerintem ez nagyon-nagyon menő néz ki. És itt is van, megint az Icy Heights, na itt is be kéne jutnunk azon, skacok, gyertek, jussunk be. Egyébként majd, hogyha 50 feliratkozónál engedni fog engem a YouTube live-olni, akkor majd olyan nézők lesznek, tehát hogy, ja, remélem várjátok azokat is, ja, és remélhetőleg, hogyha nagyon-nagyon ügyesek vagyunk. Mit a? Azt láttátok? Hallod? Átvettem a pálya színét, ez mi volt, tesó? Ez nagyon-nagyon mi volt. Halljátok, ez nagyon-nagyon mi volt. Tiéd láttatok már amúgy a Stumble Guys-ba? Hogy így átveszi a karakter a pályának a színét? Nem tudom, valahogy belebagoltam, vagy nem tudom. Be is értek 8-an. Többi most kiesik. Ja. Jó. Ice Caramba a döntő. Hát, nem mondom, hogy easy-be, de megpróbáljuk lehozni. A lehető legrosszabb helyről indulunk, középről. Csodálatos. Jó kezdés, de egyenlőre egyébként nem vezetünk, hanem második helyen vagyunk, most már harmadik. Jó, nem baj, mindjárt lehagyjuk őket, skacok, nyugalom. Mert ezt meg kéne próbálni megnyerni. Nagyon jó lenne, hogyha mint egy régebbi Stumble Guys videómban is, és először
És nem először, hanem elsőre nyertem, tudjátok azt. Jó, oké, srácok, nyertünk. Ez egy nagyon-nagyon szép kezdés szerintem. Meg is van a 20. winünk egyébként, mert most volt 19, ezzel együtt most már 20. Van is rengeteg XP-nk, vagyis csillagunk, szóval fejlődjünk a PES-be. Van is 70 csillagunk, mert itt ugye a telefonon lehet duplázni a csillagokat. Szóval menjünk... ez mi? Ez tesó, ez mi? Na jó. Jó. A missionjeink betöltöttek. 1 vagy 2. Ó, itt 25 sztár még van. Hallod, ez nagyon fontos. Hát jó, szerintem fejlődtünk, nem? Mindjárt fejlődünk. Már csak 20 csillag kell és fejlődünk. Utána meg 50 engem, az már easy. Menjünk szerintem most egy normál meccset. Megnézzük, hogy megnézzük, hogy ezt most meg tudjuk-e nyerni, mert remélem meg tudjuk nyerni, mert az nagyon-nagyon komoly lenne, ha meg tudnánk nyerni. Oké. Space Drop az első pálya. Ezt mostanában nagyon gyakran bedobja amúgy első pályának, de ez nem zavar, mert nagyon-nagyon rossz vagyok Space Dropon, tehát ja. Annyit tudok, hogy itt a tauntokkal lehet szépeket szévelni. Na, mondjuk ez pont nem. Inkább megnyitom az emótákat, mert többiek már esnek le. Jó, itt szépen betauntozunk, nagyon szép. Ja. Amúgy még majd ezt az új Epic skint is megszerezhetnénk esetleg. Nagyon-nagyon jó lenne, és Humble Stumble a következő pálya. Bocsi a hangom, miért csak kicsit meg vagyok százva. Ez low, azt nem kell. Na, menjünk. Humble Stumble-on régebben annyira nem voltam jó, de azóta már javultam azért. Na, rugdosódsz, na gyere ide, tesó. Anyád. Nagyon kaptas kacok, meg én is kaptam egyébként. Na. Szóval, ja, ez a spatulázni így szoktam, de nagyon jó lesz, hogyha nem fogunk tudni beérni. Úgy elméletileg nem is fogunk tudni. Hát nem. Oké, és kacok, duplázzam a csillagaimat. PES-ben van is nekünk már egy olyan Legendary Gift Giving, ezt nézzük is meg gyorsan mindjárt, és egy boxunk. Nézzük, hogy mit nyitunk ebből. 2 nyitásunk van. Először is Gempa, és Stumble token, jó. Viszont ebből a Gemból most már tudunk itt fejlődni, ami nagyon jó, mert itt most már be tudjuk lémelni az 50 engemet, és ezt a full stepet ezt be is állítom, mert szerintem jó kinézni. Innen pedig tudunk haladni. Egészen sokat, szóval ja, ebben a videóban több mindent is tudunk majd csinálni. Először nézzünk egy Epic Orbitert, hát hogy sikerülnek azt a... hogy basznád szájba! Skacok, ez mennyire volt közel! Hallod, hogyha 2 speciális szereztünk volna ebben a videóban, az nagyon-nagyon komoly lett volna. De én nem elégszem meg ezzel, szóval nyissunk egy Lucky Wheel-t. Nagyon remélem, hogy legalább egy 15 vagy 10 gemet sikerülnek kifizetni, mert az nagyon-nagyon jó lenne, és nem sikerül, de 3 szamboltok. Csodálatos. Jó. Nézzünk még egyet. Na nézzük. Legalább egy 10 gemet kérlek. Ott jön a... nem. Phoenix? Nem. Egy Stumble token. Kötelező egy Stumble token. Szóval nyissunk ezekből a boxokból, szerintem az új karácsonyi boxokból. Szóval nyissunk először is ebből. Jó, unlockoltunk is egy újabb skint. És nagyon jó lenne, ha még ezt tudnánk unlockolni, mert annak örülnék nagyon. Szóval nyissunk is még egyet. És unlockoljunk egy pár csodálatos skint. Már egyet unlockoltunk, és ezt is unlockoltuk. Oké, és kacok, szereztünk egy pár új skint ebben a mai videóban, az biztos. És duplikét. Nem baj. Én azt mondom, nézzük meg az új skineket. Amúgy ez ahhoz képest, hogy rare, ez nem is olyan rossz egyébként szerintem. És hát ez elég rossz. De ez annyira nem rossz ahhoz képest, hogy rare. És örülök, hogy megvan. Szóval menjünk még egy normál gémet. Mert nagyon-nagyon szeretném ebben a videóban még megszerezni a speciált, de lehetséges, hogy az csak egy következő videóban lesz. Viszont, hogyha ebben a videóban nem sikerülne megszereznünk a speciált, az azért van, mert az egy következő videóban lesz. Megígérem nektek, hogy egyszer egy videóban kificcentjük a speciált. Na, megy kör. És
16-an honey droppon amúgy egészen rossz, tehát hogy ez nagyon fos 16-an honey droppon, de nem baj, mert itt a blokkok azok fogynak, mi meg szépen haladunk. Taunt, kár volt ez a taunt, sőt le is esünk majdnem, jó, nem baj. Na nem kell sok embernek kiesni, és hoppá, megvan. És kacok, nem biztos, hogy normál videóban lesz, amikor kiunlockoljuk a speciál, de mindenféleképpen videóba szeretném. Nem biztos, hogy normál videó lesz, hanem lehet, hogy YouTube Shortsba rakom ki, hogy kiunlockolom a speciált, de én leszeretném mindenféleképpen videózni. Hogy megszerzem a speciált, és akkor mehetünk azzal majd új videókban. Amúgy ez a prize-os foodsteps, ez egészen jó egyébként. De a karácsonyi égő az egy picikét talán menőbb, szóval most már foghatjuk az embereket, és smashelhetjük le. Mint hogy dashelhetjük le. Csontvázat például itt fogjuk, és ledesseljük a francba. Jó, nagyon szép. Még egy embernek kell kiesni. Jó. A döntő Lava Lands meg kéne nyerni, bár elég necces lesz. Mert nem én vagyok az a gyerek, aki a Lava Landsben a legjobb. Tehát nem én vagyok az a tipik gyerek, aki a Lava Landben így... Op, na! Legyetek srácok, az ilyenek miatt... Persze nem fejlődtünk szinte semmit, de akkor menjen egy Lucky Wheel, és nézzük meg, hogy ott tudunk-e szerezni gemet. Nézzük. Legalább remélem, hogy gemet... Na, nem nézek oda, srácok, jó? Nem nézek oda. Megvan a gem? Srácok, megvan? Nincs. Na, köszönjük szépen, Wheel, lóf. Ó, még van egy nyitásunk, let's go. Jó, még van egy nyitásunk. Na, megint nem nézek oda, és akkor majd mondjátok, hogy írjátok a kommentbe, vagy nem tudom. Megvan a gemünk? Hát nincs. Helyette egy ilyen szart kaptunk. Na. Szerintem nyissunk egy boxot. Azt, amilyen offerek vannak, wow. Na. Szóval nyissunk egy boxot, egy ilyen 40-est. Jó lesz az nekünk most. És akkor nézzük, mi van benne. Hát erre a skinre szilánk, ami már 500 millió éve megvan. A Mackenzie-re gyűlhetnek a szilánkok, azaz, gyűljenek. Várjál, mert a Mackenzie mindjárt megvan, azt most látom. És nincs több izénk Lucky Wheel-ünk. És nem is lesz egy ideig. Na. A gemet sajnos nem sikerült megszerezni, de nincs itt valami event, ahonnan meg tudjuk, nem? Nincs. Akkor claimeljük ezt be, és akkor vegyünk egy izét. Ja, nem tudunk venni. Na, az nagyon jó. Jó, még menjünk. Még menjünk egy... most menjünk egyet a Don't Fall-on, és akkor az úgy jó is lesz. Zárásképpen. És kacok, lehet, hogy megnyerjük. Nagyon, mekkora lenne már megnyernénk. Egyébként. Ugye a videó végére. Na. Tile Fall. Sehogy se lesz másképp. Tile Fall. Ja, megvan. Tehát jön ide, hát nem megyünk át oda, mert nem jó. Itt ez majdnem az egész sor egyébként jó, szóval fuck. Kicsikét leboxoltam őket, vagy spatuláztam. A boxot mondok, az mindig olyan rossz. Ó, hogy a bret. Na jó van, skacok. Ha nem jutunk be, megyünk még egyet. Ó, nem fogom bejutni. Most kacok, megyünk még egyet, mert ez most semmit az. De ha így se fogok bejutni, akkor már tényleg. Jó, Firefall, ez sose lesz másképp szerintem ezen az eventem. Kivéve ha bebagol, akkor másképp lesz. Mert akkor nem Tilefall lesz, hanem internet connection lesz. Kedvencem. Ajaj. Ajaj, srácok, ez nem jó. Ha nem jutunk be, akkor most már vége a videónak, tehát most már nem akarom tovább húzni. Azaz. Megyünk, skacok. Jó, bejutunk szerintem easybe. Jó, le is ütjük azt a diamontot. Francba. Bejutott egyáltalán? Nem. Na hát, ha nézed ezt a videót, akkor utólag is sorry, de ez... Honey
Drop, nézzük. Honey Drop, nézzük is a Honey Dropot. Na, hogy mi lesz itt a Honey Dropon. Nem kéne rámenni ezekre a szarokra, mert ezek lassítanak. Mint a hülyék. Várj már. Arról nem volt szó, hogyha a blokkok... Na. Nagyon menő prize-os footstep-fel. Ficegünk. Benne vagyunk a körbe javába. Már valaki ki is esett. Azt hittem az olyan eltűnhetetlen blokk. Mostanában amúgy elég bugos a Honey Drop. Nem tudom, nektek szokott-e bugolni, de nekem igen. Jó, döntő pedig Space Drop! Ami azt jelenti, hogy itt van most a legkevesebb blokk. Ami nem jó, mert így kevesebb esélyünk van nyerni, de a többieknek meg több az esélye, hogy kiessenek, szóval igazából jobban járunk. Hoppá, és nem tudtuk leütni. Mindig boxolást akarok mondani, pedig ez rohadtul spatula egyébként, nem boxolás. Jön utánunk a pali, várja, mindjárt leütjük a francba. Nem? Nem akarja, hogy leüssük. Na. Oké, srácok, egyelőre amúgy egészen jó, tehát hogy már egyen kiestek. Na. Egyre több az esély, hogy megnyerjük úgy. Szóval, ja, tauntozunk. Szépen. Hát szerintem ez a tauntos taktika a legjobb. Én szerintem blokkdashbe is mindig tauntozzatok a tüskés falaknál, mert én mindig azt használom, és mindig beválik. Ez baj. Na, tauntozzál be, jó? Mondjuk most nem volt jó ötlet tauntozni. Itt kellett volna most tauntozni, nem baj. Szóval nagyon alulra kerültünk, szóval egy ilyet. Jumpedet felhasználunk, nem. Ezt a jumpedet használjuk fel, mert ez közelebb van ezekhez a blokkokhoz. Na, fel tudunk ide ugrani. Nagyon szépen, nagyon-nagyon jó. Csak az lenne a még jobb, hogyha most így fognák az 1v1 a palival, a skinjéből is látom, hogy nem annyira pro. De ez... És srácok, videó végére is sikerült összehozni egy győzelmet. Let's go! Srácok, én nagyon-nagyon remélem, hogy tetszett nektek ez a videó. Skinjeimet elfelejtettem megmutatni, szóval azokat gyorsan megmutatom. Itt vannak a skinjeim. Oké. Ja, szóval srácok, én nagyon-nagyon remélem, hogy tetszett nektek ez a videó. Ha akartok még Stumble Guys-os vagy hasonló videókat, akkor... Ha hasonló videókat akartok, akkor dobjatok egy lájkot. Nem, akkor iratkozzatok fel. Ha Stumble Guys-osokat akartok, akkor erre egy like és feliratkozás, erre is. Szóval nagyon-nagyon remélem, hogy tetszett nektek ez a videó. Én vagyok Kenyeres Lajos voltam, és sziasztok!